Na, sziasztok! Remélem tetszett a beszélgetés. Tehát akkor itt van a nagy válasz a nihilizmusra, ugye? Mert többen is a nagy filozófusok közül azt mondják, a Jordan Peterson is azt mondta, meg a Vervaeke szerint is, a prepozíciós szinten, tehát a gondolati szinten, vagyis ezt mások úgy is hívják, hogy a szofizmusnak a szintje, ezen a szinten nem hagyományosan nem szokott az elfogadott lenni, hogy van bármire is válasz, konkrét válasz, ugye, mert mindent meg lehet cáfolni a szofizmus eszközeivel, így is, meg úgy is. Csak egy magasabb szintre, vagy egy jobban átfogó keretbe kell áthelyezni a beszélgetést, és már is megcáfoltuk konkrétan az ellenkezőjére azt, amit előtte mondott valaki. De ugye egyetlen egy szintet nem lehet tovább emelni, az az abszolútnak a szintje, és tehát ez az egyik válaszom a nihilizmusra. Az abszolútnak a szintje az sajnos teljes mértékben legyőzi a semmit, mert ha bármilyen kicsi valami már létezik, akkor a semmi már nem lehet abszolút. Tehát és az a valami az ugye abszolútan létezik, a semmihez képest. Hát ha végtelen ideig azelőtt az egy másodperces valami előtt, mondjuk, ami valaha létezett, ha végtelen ideig előtte nem létezik semmi, és végtelen ideig utána sem létezik semmi, a semmi akkor sem abszolút már onnantól kezdve, mert volt egy másodperc valami, ami ugye abszolútan létezett. Tehát a semmi az vesztett, a valami pedig győzött, már eleve. Tehát ez egy dolog, amire ez talán egy pszichotechnológia, amire lehet gondolni. A másik pszichotechnológia pedig az pedig ugye, az talán a tézis, antitézis, szintézisnek a behozatala ebbe a kérdésben. Tehát ugye a tézis az lenne ugye a valami, a világ, vagy talán a modernitás. Az antitézis az mondjuk legyen a semmi, vagy talán esetleg a posztmodernnek a megfelelője. És akkor a szintézis az pedig az ugye a teremtés, tehát vagyis a tézis, vagyis az a modernitás, ami eljön az antitézis után. Tehát magyarul ezt úgy tudnám talán egyszerűbb szavakkal megfogalmazni, hogyha eljutottál a dekonstrukciónak a lehető legmélyre. Tehát először is kell egy felépítés, ugye az, amivel beleszületünk, egy világ, amiről megtanuljuk, hogy úgy nagyjából, hogy hogyan illeszkedjünk be a társadalomban, meg a világban, és egy csomó mindent elfogadunk létezőnek, meg alapvetőnek, meg hogy értelme van. Tehát ez a tézis. És akkor utána mondjuk elkezdünk gondolkodni. Dekonstruálunk mindent, eljutunk a legvégig, mint amikor a gyerek kérdezi, hogy miért, és a végén mondjuk eljutsz ahhoz, hogy már semmire nem tudsz választani, és eljutottál az abszolút nihilizmusba, ugye ez az antitézis, akkor utána úgy néz ki, mintha már nem lehetne sehova menni. De igazából még mindig lehet, mégpedig meg kell fordulni, és el kell indulni visszafelé, és akkor el kell kezdeni építeni megint. És ez pedig a szintézis. Tehát amikor elérünk ennek a nihilizmusnak az abszolút szintjére, ugye elméletben, tehát akkor még mindig lehet valamerre menni, mégpedig az építés felé. Tehát ez a másik válaszom erre, ez is egy jó gondolati, egy jó pszichotechnológia szerintem, és ezt én úgy is szoktam elképzelni, mint a saját farkába harapó kígyónak egy ilyen inverz értelmezése. Tehát ugye, mert általában úgy képzeljük el, hogy a kígyó az eszi a saját farkát, és akkor így tulajdonképpen úgy előrefelé forog, mondjuk, amire a feje mutat, de hogyha úgy képzeljük el a szimbolizmusát, amit értelmezni akarunk, az úgy átjön ebből a képből, hogy a fejétől indulunk el, tehát ez a dekonstrukció, és elérünk a farkáig, akkor abszolút dekonstruáltunk, és a farkának a csúcsa után már ugye van az abszolút semmi, és akkor onnan kezdve elkezdünk teremteni, az pedig a fej. És akkor most elkezdünk teremteni, tehát lőnyvilágosság, stb. Ugye a teljes sztori, és onnantól kezdve ugye akkor utána már van egy kígyónk. Tehát ez a ugye Ouroboros, nem tudom pontosan hogy hívják,
De talán még az is lehet, hogy ez volt az eredeti jelentése ennek a kígyónak. Valamilyen misztikus jelentése esetleg, amire mások még nem gondoltak. Na jó, akkor köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, és talán még, ugye, hogyha el kell kezdeni építeni, annak mi a menete, vagy azt hogyan lehet esetleg más pszichotechnológiákkal, ugye arra is vannak ötleteim, akkor majd, hát azt legközelebb, hogyha majd lesz még egy előadás. Köszönöm a figyelmeteket. Sziasztok!